Sziasztok, én Bucsa vagyok, és most bemutatom nektek a Priest deckemet. Remélem tetszeni fog. Elég jól sikerült. Már juttam el rang 14-ig. Rang 12-ben is voltam, csak visszaestem. Elég hatékony deck. Az ilyen sok minionnal rendelkező szörnyek ellen kicsit gyengébb, mint például a Rugó vagy Warlock. De hogyha jól húzzuk össze a lapokat, akkor azok ellen is elég erős tud lenni. És aki fel akarna menni a játékba, az felvehet itt a nevem Bulcsuka, Rács 2-2-3-3. Nyugodtan felvehettek. Kezdjük is el. Remélem, hogy az ellenfelem egy óriás Warlock. Hát nem. Meglássuk, lehet, hogy így is jól ki fogunk jönni a harcból. És kiteszem a Demolishert, mert hogyha nem tudja leütni, minden kör elején 2-t lő random az ő karakterjeire, 2 dimist, és így elég jól lehet. Kiteszem minions pont lettem vele ütni. Remélem, hogy összejön, mit akarok. Hát nem fog összejön, le fogja ütni, de... Na, ilyen ez. Azért üttem le az Elven Archert, és nem ezt, mert ha ezt leütöm, viszont úgyis ki akarja nyírni, és másképp nem fogja tűnni, csak úgy, hogyha ezt belé teszi. A Knife Jugglert. És így akkor jövünk ki, már egy minionért 2 szörny lesz oda. És nem. Akkor... nyomok 2 healt erre a lapra. Oké, és Ragnaros. És akkor most ezt támadjuk. És szerintem adok is erre a lapra pajzsot. Azért nem adok a Northside Clericre is, mert akkor Northside Clericet leüti Harvest Golem, most így nem fogja tudni. Aj, pont jól jött ki neki, abba dobta bele a kést. Hát, hogy ütni Harvest Golem, igen, le is üti. És a Knife Jugglerrel most vagy leüti a Sun Protectort, vagy Northside Clericet. Vagy egyiket se. De leütte azt ott, oké is. Most egy varázslap kéne, hogy őt Pyromancerrel tudjak egyet kombózni. Hírelek egy igazán lapon. Oké. Nem tesszük ezt még ki. Hírelünk magunkon 3-at, hogy legyen egy erősebb lényünk is azért a csatatéren. És szerintem a Frostward Grant-tal és
Haladkorom a balémit, vagy valamelyikbe egyet belésebez valahogy, csak akkor úgy cserélj őket. Igen, azt a Northside Cleric-be akkor baléti. És nem. Nem rossz trade. Kitesszük a Giant-et. Most remélem, hogy Balé teszi ezeket a lapokat. Lehet, hogy itt is nincs nála lesz Cypher, szó. Oké. Azt a kettőt akkor Balé is üti. Mert szerintem azt szeretném, hogyha fennmaradjon. Ha elmíti Balé, akkor is jól járhatunk, mert ki tudjuk tenni a Molten Giant-et olcsóbban. És hogyha nem is tesszük ki, akkor a Wild Pyromancerrel, mellé, hogyha felhúzzuk az AOE-t, akkor mindenben 3-at sebzünk az ő tér felé. És le tudjuk takarítani az egész boardját. És ugye milyen komoly Mountain Giant éli túl. És belé trédeli őket. Ez is jó választás. Most kijön akkor a Mad Bomber. Erről beszéltem. Tesszük a Wild Pyromancert. És van az OS. És nem tette volna belé a lapjait Zainbe a Giantbe, akkor fent tudott volna maradni, és elég nagy előnyt tettünk volna. Elég nagy előnyre tettünk volna szert. Remélem nem tesz ki több lapot, nem tesz több lapot ki. Szerintem ki is teszem Ragnaroszt. Vagy Mad Bomber Csimolcsárt, Keleriket meglássuk. Hát, eléggé kipakolt. Hát, próbálkozzunk be. Mad Bomber egyet oda és oda. Oké. Így se rossz, a legjobb lapját leütte. Szerintem arra teszek is egy tauntot. És most írt a másik társam is. Hát ez egy elég szívás, de mindig jobban járt, amikor nyára is tettem a tauntot. Jó lenne felhúznak még egy AOE-t. Vagy ki kéne valahogy merítsük alapokból. Kiteszem, nem is teszem ki Ragnaroszt. Még ott van a falgas, addig erősíti a Dark Iron Dwarfot, és látom ütni varázslattal. Így. Most viszonylag erős lapok vannak a kezünkben, csak nem lesz szívünk szerintem jó kijátszani őket. Igen, azt beleütja a Sunfury Protectorba. Na azért jó, hogyha van a paklinkba Silence az ilyen esetekre. Na most van az, hogy szívtuk, és azt nem tudom, hogy fogjuk leütni. Hogy csináljuk, hogy jó legyen? Kapjunk a pakliából lapot.
és egy Soulfire. Aztán leszeljük mindennyit. És egy Mad Bomber. Oké. Na most egy kis szerencsével letakarítsuk az egész bordját szinte. Oké. Azaz! Tökéletes! Megmaradt a két erősebbik szörny. Akkor ingyen ki fog tenni a Molten Giant-öt és a Ragnarust. És remélem, hogy le tudjuk ütni annyira alapít, hogy ne jöjjön meg. Mostantól szoros a meccs, mert ki fogom tenni a Ragnarust, és a Molten Giant-et, és életben maradnak és nem tud kinyírni, akkor nyertünk. Őt. Hát igen, elég sok damage van. Hát lássuk, mit tudunk ebből kihozni. Hívelek magunkon. Ezt leütöm. És ezt leütöm. Oké. Nem lelövi ezt. Tökéletes! Innétől már meg is nyertük a meccset. Hogyha nem húzott fel olyan napokat, hogy megszívasson minket. És nem. Még visszatűnik, hogyha nem jöjjön ki a lépés. És te felhúz most egy Soulfire-t. Hú, rá nem Soulfire. Már Soulfire-t kérlek. És mit húzott? Oké. Eddig nyertünk. És meg van nyerve a meccs. És még felhúzunk a végére egy AOE-t. Tökéletes. És Ragnarosszal kinyírjuk. Ez egy jól sikerült meccs lett. És most bemutatom nektek a paklimot. Van benne 2 darab Holy Smite, az ilyen kisebb lények eltakarítására, de a Wild Pyromancerrel is nagyon jól kombózható, mert így lehet használni AOE-ként is elég jól. Powerwell Shield-et is AOE-ként szoktam használni. Teszem a Wild Pyromancert és a Powerwell Shield-et, és mindenbe sebez egyet. Az ilyen enemik ellen, minden ilyen ellen most harcoltam, elég jól használható, hogy az ilyen 1-2 HP-s szörnyeit le lehet vele könnyen ütni. Northside pedig, hogy húzzunk lapokat. Shadow Word Pain. Azért, hogy tudjuk eltakarítani az ilyen 3 HP-s vagy annál kisebb szörnyeket. Mad Bomber, ez elég hasznos lap, hogyha műtérfelünkön nincsen valami sok lap, és az ellenség térfelünk csak pár HP-s szörnyek. Az ilyen első körben az ellenfelünk kitesz egy ilyen 1-2 HP-s szörnyet, mi kiteszünk utána Mad Bombert, elég nagy az esélye erre, hogy le tudjuk ütni. Számfeli Protector azért, hogy végig tudjuk parsolni szörnyeket a meccs végére. Shadow Word Death. Talksteel, az ellenségtől lopni pár jó lapot. Demolisher, ez is elég jó lap. Earthrise Farseer, hogy tudjuk magunkat HP-zni is azért. Harvest Golem, elég kemény lap, mert hogyha leütik is, még utána marad valami Silence, Shield Willeti, hogy legyen valami erős szörnyünk is. AOE,
Ragnaros, ő elég kemény lap, hiszen ő is elég jó, és a két Giant, hogy legyen valami nagyobb atakunk is. Na, köszönöm, megnéztétek a videót, és iratkozzatok fel, sziasztok!